Nem hiányzik, hogy mennyi? Nem. Figyelj már ide! De ez elértél már nagyon sok mindent. Most a faszomnak idegeskedjek, akkor itt van az egész élet egy verseny. Túlélésért. Így van. Nagyon szép, hogy néz ki. Valamilyen Figyelj, tehát nekem elég volt. Meg a jó helyben mindig jobb jön, fiatalak, ügyesebbek. Jó, fiatal, hát majdnem annyi. Nem, de hát valószínűleg a fiatalabbak is jönnek, hát utánad meg a melyeden ott rohangálnak. És mindig ügyesebbek, meg mindig. Persze, meg te van lóvé is, mert ugye világon a legdrágább sport, a technikai sport, értem. Milyen is van, sakkon is választ. Hát igen, éppen vagy gófocit, az is jó. Nem emeli meg annyira a vérnyomást. Azért tegnap is itt voltam, itt parkoltam, meg kávéztam, meg beszélgettem a srácokkal. Ma is vonom kijövök, mert délben otthon kell legyen. Legyünk vidékre, aztán... Ugye visszagondolsz, mi volt a legjobb kocsi, ami a legjobban Figyelj, mindegyik. Akkor elmondom neked. 82 Volán Rally Győr. 82 Zsiguli, akkor nagyok között már másosztály nagy versenyző voltam. Épp a Facebookon most raktam ki egy linket, hogy a Volán Rally-nak a logója, meg a raj besorolva, hogy a rajtszám 250-es rajtszám. Na, ez 82, nagyon régen volt. És utána Zsiguli, Sierra Cosworth, Escort Cosworth, Subaru Impreza, Subaru, utána Toyota 99, igen. A Miro-féle Oriol volt 93 a világbajnok az a Toyotával, a bukólámpással, utána Escort Cosworth VRC 2000-ben, utána Mitsubishi Ewart Evo 7, és 2007-ben Sierra Cosworth, szeretnék tudom, hogy a kölcsön, kölykál, menjél vele, élvez ki magad. Jó volt. Hát és kész, és ennyi. Az a rallynak a hőskora volt még. Ugyanörök, mert ami a Jóisten segített ebben, hogy ami álmaim voltak, azok mind teljes. Tehát nekem sose volt csak pénzem, mindig csak annyi volt, amennyi kell, hogy legyen. Tehát hát de az elég szerintem. Pont annyi. Több nem kell, És jó volt, nagyon jó volt. Örülök a Fentinek, hogy ez segített nekem ebben. Meg most is úgy az agyam járt ott, volt már előtte hajóm, azt eladtam, most egy kicsivel nagyobb. Ezt is lehet, hogy télen eladom, vagy tavasszal eladom, veszek egy kicsivel nagyobbat. Nagyon boldog, jó. Most 20-án 68. Hát gratulálok, jó tartok. Mint hogy kerékpárolásról beszélünk, ugye nem lehet. Mindig menni kell, mozogni kell. Most azért nem mozogni, megállni. Aztán kerékpár az esőbe esik, az eső, a meteorológiáját. Jó ez így, ahogy van, gyere, örülök, hogy találkozunk, örülök, hogy beszélgetünk. Tegnap is egy honlapos csáv, hogy csinált vele egy interjút, úgy örült neki, hogy nagyon a farkának, hogy... De ez egy annyira jó dolog, tehát hogy ennyire tehát népszerű vagy az. Tisztelet, meg tisztelet. Figyelj, az egy nagyon komoly dolog. Normális volt autóversenyző hiúságon meg, mert neki, hogy legyen, neked is, meg a mérde földönjáró. Nem ők elszállom, örülnek, hogy jó, mert így én úgy érzem, hogy rengeteg pozitívumot kap az ember vissza. Ad is. De a fent is segíti a dolgokat, érted? Pontosan. Hát mindig ilyeneket tudunk egy össze. fotó ráim lesz, hogy majd ezt ki tud tenni az Instára, gyertek meg, de jó. Szabad? Köszönjük. Megtiszteltetve érezzük magunkat. Gergő, nem megyünk. Gergő, mennyi a töltés? Mennyivel tölti a motor? A turbo. Mikor? Hát, ami a legnagyobb. 5. padlógáz. Kettőn felül van jóskán szerintem. Jó, szerinted vagy óra szerint? Hát Putyi programozza, ő mondta, tehát órával mi nem, órával nem. 2-4-ig is fel, nem tudom, hány ezer figyel. Az jó? Hát az jó. Különben úgy van, hogy pont Norbi csinálja a motor, tehát én azt értem nekünk, tehát borzasztó kevés pénzünk van. Tehát azt mondtuk, mindenkinek, itt az összesnek. Tehát a világ összes pénze nem elég hát, erre, annyi pénz nincsen, hanem hogy gyakorlatilag legyen tartós a motor. Tehát figyelj, Bolyó, hogyha én nekem ez most 60 lóerővel erősebb lenne ez az autó, én akkor sem mennék jobban. A lóversenyhez kell egy jó overdose, ilyen jó ló, így van, amit tudsz adni. Tehát az autóversenyhez meg olyan autó, ami jó, üzembiztos, meg jól megy előre. Tehát én arra célzok csak, hogy az autó az jó, tudod?
Tehát én nekem vannak határaim, mert... Ja igen, jó, hát most érted, Aha. de most De ebben igazad van teljesen. figyelj, hát ott volt annak idején a Szério Zsigulival, a Lancsával ment a Misi, Tóth Misi. Nem mond nekem. Az most nekem nem. Nem mond, rally cross-ra csinálnak. Tényleg, a rally. De lett baj a környéken. Na figyelj, ő vett egy Lancia integrált, rendes utcai volt, becsövezték, azt ő nyert a versenyeket. Azt figyelj, olyan gyorsult, hogy beszélsz. Meg 4 kerék hajtás, azt figyelj, és akkor a Zsiguli meg a köbcenti belül, az gyorsult a legjobb. Azt gyorsult egyet, lelassított, elfordultat szépen, nyugisan, megint gyorsult, hülyére lett. Hát ez így van. De azért adódik hozzá, hogy... Igen. Jó, vége. Nagyon köszöntem, hogy Oda figyeltek, most már ne rám, oda figyeltek, koncentráljatok. Annyit hadd kérdezzek már meg, hogy van egy Insta oldalunk, oda feltehetjük ezt a... Mit bánom, hogy mit csináltok nyugodtan, nem mondtam semmi rosszat, De nem azért, hogy te rosszat Örülök. Mi büszkék vagyunk, hogy Örülök, beszélgetünk. tényleg örülök, hogy Köszönjük szépen. hallgattátok, hittátok a szavaimat, mert ez jó, na jó. Hát de aki tud, attól lehet tanulni. Tehát én csak Mindig csak próbáld meg annyit teljesíteni, ami tehát a kezeddel érdősz úton az agyadat, érted? Tehát általában ez a probléma, hogy elszállnak az agyak, az a kezednek ezért nem éri nem utól. És akkor Krisztrasz, violinkus, meg mi szinkópa, meg tető. Még egyszer. Még egyszer, nagyon köszönjük. Egészséget kívánok. Szép napot nektek. Rengeteget, sokáig. Hello, szia, szevasztok, köszi és bravo. Sziasztok.